Na, a taktikai sérülésekben. Csak értetek. Tehát bemutattunk egy rossz gyakorlatot, és a végén lesérülök benne. Sziasztok! Üdv mindenkinek újra a csatornán, akik korábban már feliratkoztak, ők ismernek minket, én Bippan Tamás vagyok, ő pedig kollégám Büki Sándor, mindketten calisthenics-szel foglalkozunk, calisthenics edzők vagyunk, és a mai videóban egy egészen különleges témát, tematikát hoztunk el nektek, ugyanis plank variációkat fogunk bemutatni, amit mindenki meg fog tudni csinálni otthon, akár a természetben, 5 négyzetméterre van szükséged, és semmi más eszközre. Szóval minden gyakorlatot 30 másodpercig fogunk végrehajtani, a gyakorlatok közt 10-20 másodperc pihenőidő van. Az, aki nagyon kemény, azt megcsinálhatja pihenőidő nélkül is. Sok sikert! Mindenek előtt szeretnénk tisztába tenni a planknek a helyes kivitelezését. Ezt fogjuk nektek bemutatni, amit végig próbáljátok megkövetni, miközben a gyakorlatokat végrehajtjátok. Tehát mindenek előtt helyezkedjünk el plankbe. Kivitelezésénél figyeljünk arra, hogy a felkarunk az függőleges legyen, tehát a könnyekünk felett helyezkedik el a vállunk, az alkarjaink párhuzamosak, és próbáljuk a lakockánkat távolítani, és amiképpen ne engedjük be. Valamint próbáljunk meg figyelni arra, hogy a medencénket magunk alá húzzuk, és billentsük. Ebben segítségetekre lehet, hogy próbáljátok a feneketeket feszíteni a gyakorlat közben. Köszönjük, hogy végignéztétek a videót, ugyanis egy csavart hagytunk a végére. Az edzés végén egy max plank tartással kéne befejezni. Ugye, hogyha egy edzés naplót követtek, vagy legalább csak fejezzétek azt, hogy mennyi ez a max tartás, akkor követni tudjátok majd ti is, hogy halad a fejlődésetek. Azt még nem említettük meg, hogy hány kört kéne megcsináltok, és azt, hogy körök között mennyi pihenőt tartsatok. Ezt a leírásban fogjátok megtalálni, úgyhogy csekkoljatok rá, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!